De hogy is nem. Persze. Ha mondom, ti se tudok jönni volna. Recsikám, inkább mosolyogjál. Ó, pár számon örülök neked, mikor nem tudok. Ráborúsítom fel velő, bazd meg. Húzd ki magad a kezeddel. Persze, kiúzom én neked magadnak. Ja, mama, hogyan még a temetőbe. Nem tudom, főten rabom se bazd, de nincs hely. Há, bazd meg, de nem tudok én magam kigyűni. Ilyen kigyúrt felső tested van azért. Persze! Hát fölgyúrtad magad. A konditerembe. Egy porosznak sem melyik el dolgom, nem átaszol. Csak cigánynak. Meg cigánynak sem. Nem is dolgozott többet az életben. Az életben nem. Ilyen szűk helyen, bazd, milyen? Össze majd télen még kéretőzni. Persze, jó neked, jó. Később tudj jönni barát, ilyen kis cukrukból, mert tehát rátettem bad. Lehet elakadt a farkad a létrafogba. Persze. Ja, bad, főszerűen emelni magamat. Látod? Na, ilyen erős gyerek vagy. Ne lássít! Még betegebb leszek, bazd meg! Ne lássít, Peti, ne idegesítsem már tényleg, bazd meg! Toros minden vagy, húgyos minden, bazd meg! A gyerek kivalva unom. Nem tudok kinyúlni, bazd, ne idegesítsem már te! Azt mondom, idegesítsem már te! Egy tródok itt fönt! Te hozzak inni? Mit? Hozzak ide inni? Ne hozzá ide inni most! Legalább nem visznek el a börtönbe most. Itt maradsz, hallod, de elduglak én ide. Hát bazd meg! Itt nem találnak meg. Hát lehetettem, bazd. Mondom, nem tudok kinyúlni, bazd, mi van velem? Várjál, hozok egy lovat, azt rád kötöm a kötelet, és kihúzlak. De a nyakadra ám. Hát tényleg nem tudok kinyúlni, máma, bazd, már idegesít. Most mi lesz? Hát nem tudom, én se, bazd meg. Én tudtam, hogy a 3 fiam, hogy nem írtam, hogy te hozzád, máma. Tényleg? Nem. Ha biztosan, 100%. De megígérted. Ha megérted, de nem tudtam volna, hogy ilyen helyzetben van, hogy ilyen szűk helyben. De látod, hogy kesztyűt is adtam. Ó, de örülök ennek, bazd meg. Te hálátlan vagy, nokedli. Nem? Hát maga, de nem tudom. Én még gumicsizmát is adtam. Hú, bazd, de örülök, bazd meg. Meg még le is fürdetlek. Az nem mi van? De utána meg még vízi cirkuszba is elviszlek. Ó, persze, elviszed engem, hogy jöjjek ki már egyszer a villába. Akkor elvisznek a börtönbe. Inkább menni oda, nem? Én tudjam, hogy hol megyek, menjek ki innen ebbe a gödörbe már egyszer. Na gyere ki. Nem tudok így jönni, értetlen vagy hát. Na hozok egy lovat.